Sziasztok, pizzapajtik! Sziasztok! Kálmán Zsolt vagyok, üdvözöllek benneteket ismét. Folytatni fogjuk az otthoni sütős teszteket, és Bandi barátom van ismét a segítségemre, ő fog majd operatőrködni. Úgyhogy fogunk egy kis előtésztát készíteni, Pól is lesz, neki futunk egy újabb sütési tesztnek, de a fő apropó az igazából a pizzavas, és a pizzavasnak egy kiegészítő tartozéka a reflektor. Ezzel fogunk most foglalkozni, és kíváncsi vagyok rá, hogy milyen eredményeket fog ez mutatni. Meglátjuk együtt, remélem, hogy ezzel tudom segíteni az otthoni próbálkozásaitokat, és lássuk, hogy mit hoz ez a teszt. Na, akkor nézzük meg, hogy igazából mivel főzünk. Ezt ugye a múltkori videóban már láttátok, hogy van ez a pizzavasam, ami egy A36-os kompozit anyag. Ez a két fajta van egyébként ebből, én a vastagabbikat vettem meg annó már elsőre, és nekem az egyébként teljesen jól bevált, aminek így nagyobb a hőtartása, és akkor ezen fogunk sütni ismételten. A pizzavasra viszont most rászerelünk egy ilyen reflektornak nevezett kiegészítő terméket. Én sem próbáltam még soha, ez nem olyan régen jött meg postán, és hát nagyjából akkor így néz ki. Kapunk hozzá egy kis használati utasítást, de alapvetően nem egy NASA technológia. Bontsuk ki, aztán megnézzük, hogy akkor mi van ebben a csomagolásban. Igazából alapvetően fémalkatrészekről van szó, és ezekkel tudunk majd operálni. Oké. Hát itt vannak csavarok. Szárnyas, anya, könnyebb szerelhetőség véget, alátét és csavar. És akkor maga ez a reflektor, ez igazából 3 alkatrészből áll. Van egy fő hátfal, ahogy gondolom, tehát ez majd ide a pizzavasnak a hátuljára, és értelemszerűen ezeket a kiegészítőket kell rászereljük. Úgyhogy akkor tegyük is ezt meg. Ez úgy tűnik, hogy ez ennyi. Ez lesz a kis turbózott szerelvényünk, amivel sütést fogjuk végezni. Úgyhogy ezt helyezzük majd be a sütőbe. És az én esetemben, ahogy mondtam, a grill, ami itt fent van a sütőben, az ezt a helyet kitölti, sőt még túl is nyúlik rajta. Ezt úgy kell legalábbis a használati utasítás szerint összerakni, hogy akkor itt a szélességet ezekkel az előre kifutt lyukakkal úgy kell becélozni, hogy a grill szálat azt így közre fogjuk, amennyire lehet szorosan, és az egésszel pedig amennyire lehet a grillszárhoz közel kell menni, de azért azzal kell számolni, hogy a pizzának a magassága, amivel dolgozni fogtok, az mennyi helyet igényel önmagában is, illetve a széleknek az emelkedése. Én kanottot próbálok majd sütni, úgyhogy nekem lehet, hogy egy kicsit majd át kell gondolni, hogy pontosan ezt hova fogom behelyezni, vagy milyen formába. Meg én ismeritek a korábbi videóból, hogy azt hogy követtem el annó. És az lesz majd a támpont, és ezért én egy kicsit lehet, hogy több helyet fogok hagyni. De a cél az egyébként, hogy megtalálni azt a pozíciót, ami a lehető legközelebb van, de ad még elég helyet a grill szálhoz képest, hogy azt nem égeti el a pizzát, nincs annyira durván közel, de amúgy meg a lehető legközelebbi pont, hogy a legtöbb hő ugyanide
átkerülni, meg hát gondolom ez a reflektor, ennek a működése az az, hogy egy ilyen hő csapdát próbál imitálni a pizza környékére, és akkor ennek megfelelően funkcionál. De kíváncsi vagyok, én is próbáltam, még ez lesz az első ilyen tesztem, és meglátjuk, hogy akkor ebből mi jön össze. Úgyhogy ezzel akkor készen is vagyunk, a sütőt be fogjuk izzítani, de mindenek előtt a mai feladat az az, hogy elkészítsük az előtésztát. Maga a sütés az értelemszerűen majd később a dagasztást követően fog történni, úgyhogy akkor következő lépés, pólis készítés. Még várjál. Na, azt találtuk ki, hogy Bandi bevállalja a pólis elkészítését, úgyhogy nem túl gyakorlott, de viszont annál lelkesebb gyakorlásra vágyó pizzarajongó, úgyhogy ő fogja elkészíteni, mint rögtönzött pizzamester a pólist, én pedig átvállaltam a szerepkörét az operatőri funkciónak. Ő azt mondta, hogy nem nagyon akar beszélni, de azért remélem, hogy megmutatja a hangját. Mutasd meg a hangodat, Bandi. Nem. Na, úgyhogy akkor elkészítjük a pólist. Bandival nem gyakoroltuk ezt be, úgyhogy meglátjuk, hogy mi sül ki ebből a próbálkozásból. Akkor először rakjuk bele a vizet az edénybe, és akkor ugye ez már adja magát, hogy látjátok, hogy használjuk a pólis bekeveréséhez a dagasztógépet. Itt most ugye dagasztani nem fogunk, hanem csak bekeverni. Ez meg igazából csak lustaság és egyszerűség, mert amúgy kézzel simán össze lehet ezt az előtésztát keverni. 100%-os hidratáció, ez elég könnyen működik. Na, akkor a következő alkatrész az igazából maga a friss élesztő. És akkor Bandinak mondtam, hogy valahogy bele kéne juttatni úgy a vízbe, hogy utána így a kezével nyomkodja a víz belsejében az élesztőt, úgyhogy ez a folyamat nagyjából így, és akkor finoman szépen ezeket így szétnyomkodja, hogy elegyedjen a vízzel a friss élesztő, és nem kell olyan überprecízen, és akkor az ujjáról meg a kezéről lemossa a vízben a dolgokat. Úgyhogy akkor ezzel nagyjából meg is volnánk, és akkor a következő az az, hogy beleönthetjük igazából a kovászport, úgyhogy a lemadic azt egy az egyben, mint egy kis üstit bele lehet küldeni a dologba, így van, és akkor ezt majd a fej fogja összekeverni, és akkor igazából hát mehet bele a liszt is, úgyhogy dobjuk bele mondjuk, nem tudom én, több mint felét szerintem beleöntheted így kezdésnek, és akkor a maradékot nem majd rajta van a fej, és elindult itt a folyamat, mondjuk így ennyi, körülbelül. És akkor Bandinak az előbb mutattam, hogy kell a dagasztógépre a fejet ráhelyezni, meglátjuk, hogy mennyire törik bele a vicskája. Úgyhogy ezt a rugós részt kell finoman megnyomni, és egy negyed fordulatot elfordítani. Meg is történt. És akkor ki kell oldani a rögzítőt, a fej beleér az edénybe, és akkor indulhat Ez egy nagyon olcsó dagasztógép, ilyen kis 20 000 forintos fapados, ez volt az, amivel először kezdtem, és akkor igazából erről szól az egész, hogy össze kell keverni. És esetleg azt mondom az Andrisnak, hogy van ott az a kanál, ezzel esetleg lehet így még adagoljuk hozzá a lisztet így finoman, és akkor a leges legvégén majd beleöntjük. Így mehet itt a fej mellett, amikor éppen elhagyja és üres helyet hagy, akkor kell beledobni a maradékot. És akkor ez mehet, folyamatosan adagolhatod bele, Bandi. Úgyhogy ennyi a dagasztás. Szerintem gyorsíthatsz, úgyhogy nyugodtan szórd bele, és akkor a végén meg bele is öntheted így finoman így mellette az edényből. Egésznek annyi a célja, hogy összekeveredjenek a dolgok, az élesztős víz magával a liszttel, és akkor el is fog tudni készülni a pólis. Így van.
kicsit gyorsítunk. Úgyhogy ezt elég jól összehoztuk, mindjárt kicsit rendet rakunk. Na, közben ismét szerepcsere történt, igyekeztem a helyzetet megmenteni, úgyhogy itt ami a teendő, tényleg ennek csak annyi a funkciója, nem kell dagasztani a tésztát, 100%-os hidratáció úgyse sokra mennénk, mint látjátok, ez egy kellően híg megoldás, úgyhogy ilyenkor le kell pucolni a fejet, és az edényből pedig ilyenkor az edény faláról érdemes lepucolni a száraz részeket. Gyere közelebb, itt mutassuk meg, hogy akkor gyakorlatilag ezt így próbáljuk ide belehelyezni, és akkor össze is keveredtek a dolgok. Egyébként ezt kézzel ugyanilyen szépen össze lehet keverni, csak géppel egy kicsit be lehet gyorsítani. És akkor az utolsó mozzanat, hogy le kell fedni a dolgot, erre használhatok egy tányérat, vagy bármilyen fedőt. Én most szintén egyszerűsítésből úgy döntöttem, hogy magát a keresztő, vagy ezt a tálat fogom használni, ami a dagasztógépben van, és akkor erre fóliát helyezünk, és két fóliával megoldom keresztirányba a fedést. Egyébként vannak, akik ilyenkor azt mondják, hogy az a jó, hogy hagyjuk a pólist levegőzni, és akkor ilyenkor mondjuk egy ilyen ollóhegyével beleböknek egy lukat, és akkor az is megy, vagy pedig olyan fedést használnak, ami egy pici levegőrést hagy. Van, aki 3 lukat készít, vagy rak bele a fóliába, de van olyan is, aki meg azt mondja, hogy arra esküszik az a tuti akár a bigánál, akár a pólisnál, bármelyik előtésztánál, hogyha teljesen le van zárva, és van, aki fedéllel is lezárja hermetikusan, meg még belül a tészta tetejére, a szponzsnál vagy a bigánál esetleg fóliát is rak, amit először értelemszerűen felületileg még be is olajoz. A mi esetünkben most úgy fogunk eljárni, hogy 2 fólia egyik másik irányba, és most éppen olyan hangulaton van, hogy nem rakunk rá őket, úgyhogy nem fog levegőzni. Ebben a formában szobahőmérsékleten itt a lakásban leteszem a padlóra. Egyébként magát az edényt azt a ne túl meleg helyre, tehát nem egy radiátor környékére vagy hasonló, hanem le fogom tenni az erkélyajtó mellé, és akkor így a lakásnak a leghidegebb pontján 10-20 fok környékén fog egész éjszaka menni, és reggel lesz a dagasztás. Úgyhogy elkészült a pólis összekeverése, és most jön a kémiai folyamat, úgyhogy holnap reggel lesz a folytatás, amikor majd lesz a pólis bedagasztás. Lepörgött az éjszaka, a pólisunk elkészült, és most következik a főtészta dagasztása. Azokat a komponenseket kell most hozzáadjuk az előtésztához, amelyeken keresztül eljutunk a tényleges receptnek megfelelő tartalomig, és akkor így várjuk a szuper jó canotto pizzákat otthoni sütővel. Úgyhogy a dagasztás fog most következni.
a nagy nap, a harmadik nap. Ma fogunk sütni, úgyhogy hamarosan kiderül, hogy mi a végeredménye ennek a próbálkozásnak, ennek a kísérletnek. Ugye a téma az a reflektor. A pizzavasnak egy kiegészítő tartozéka, amelyről most kiderül, hogy igazából mit tud hozzátenni ehhez az egészhez. Az első nap egy előtészta bekeverést láthattatok, és azt tudtátok nyomon követni. A második nap értelemszerűen volt a főtésztának a kiragasztása, ezzel túl sokat nem időztünk így a videóban, és akkor most jön a lényeg, ez pedig a sütés. Nézzük is, hogy milyen setupot, milyen beállítást gondoltam ki erre az apropóra. Majd meglátjuk, hogy a fizika az ilyen értelemben egyébként hogy működik, úgyhogy menjünk is oda, nézzük meg közelebbről. Itt van ez az otthoni sütőnk, ahogy a múltkori videóban is láttátok. Hát egy kicsit gondolkodtam, hogy itt hogy tudok okoskodni. Igazából a korábbi körben ide alulra, erre a propeller alatti területre raktam egy mély tepsit, amivel tudtam itt gazdálkodni bizonyos okokból. Hát ezt most el kellett engednem, mert igazából az lenne a cél, hogy ehhez a fűtőszálhoz amennyire lehet közel legyünk. Úgyhogy ezek a fém idomok ki tudják fejteni a lehető leghatékonyabban a hatásukat. A másik szempont, hogy ha túl közel vagy, akkor ugye az sem jó annyira, mert akkor éget adott esetben, túl közel vagy a szálhoz. És a másik meg, hogy a pizzának a növekedésétől is függ. Én kanottot próbálok elkövetni, tehát ez egy elég magas szélű pizza lesz várhatólag, reményeink szerint, és így nekünk nagyobb hely kell. Ez miatt azt, hogy ide a felső szekcióba gondolkodtam volna, ezt eleve elengedtem. A mérőórám se férne úgy bele, úgyhogy ez miatt csináltam ezt ide közelebb, és hát egy ilyen szendvicset alakítottam ki, hogy ehhez képest, hogy felülünk erre a második idomra, a lehető legmagasabban legyünk magával a pizzavasnak a felületével. Ezt a Lego elemeimből, amik itt rendelkezésre állnak, úgy tudtam összerakni, hogy a mély tepsit, a nem mély tepsit, illetve egy pizzakövet ezzel a ráccsal ebben a szendvics formában összeraktam, és akkor ennek a tetejére érkezik igazából ide a pizzavas, és a szélekhez igazítva pedig a reflektor. Úgyhogy ez most így adódik, hogy ezt a bizonyos távolságot, tehát igazából hát így nagyjából 2 reflektornyi távolság van itt a fűtőszál és a pizzavasnak a felülete között, úgyhogy meglátjuk, hogy ez mit mutat, a mai teszt erről fog szólni, és akkor lássuk a továbbiakat.
Elkészült az első pizza. Hát én elég pozitívan meglepődtem. Szerintem elég csinos darab sikeredett. Szépen átsült, és nagyon szép textúrája van oldalt. Nyújtáson egy kicsit lehet még finomítani, hogy ne legyen ennyire gigantikusan nagy szél, és ahhoz képest relatíve kicsi közép sőterület, de ez már lényegtelen. Szerintem nagyon szép kanottól sikeredett, úgyhogy meg is kóstolom. Nagyon finom. Gyerekek, ez működik. Tök jó. Na, megkóstolom ezt a másik versenyzőt is. Szerintem elég hibátlanul sikerült ez a másik példány is. Nagyon szépen feljöttek a szélek, gyönyörű a textúra. Mindezt egy otthoni sütővel. Nem rossz, nem rossz.
Na lássuk, mit mutat. Teljesen jó. Szerintem professzionális sütőkkel is van olyan bőségesen, amikor nem jön össze ilyen pizza. A tipikus száradási hatás, ami szokott lenni, az most valahogy szerintem elillant, vagy legalábbis, ha jelen is van, egy nagyon minimális szinten. Teljes mértékben élvezhető. Azt igazából nehéz megmondani, hogy ez most konkrétan a reflektornak köszönhető, vagy változtattam apró dolgokat itt-ott, és ezeknek az együttes hatása, és hogy ebből igazából konkrétan a reflektor mennyit vesz ki, de egy biztos, egy valamit konkrétan tudok mondani, ez tény, hogy eddig ez a valaha általam készített legfinomabb, legszebb és legjobban sikerült otthoni sütőben sütött nápolyi típusú kortás pizza. Úgyhogy hajrá, lehet próbálkozni, csak ügyesen. És még egy apróság a végére, ha tetszett az anyag, szeretnétek további videót, akkor lehet lájkolni, illetve iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm szépen!